fogalmazzuk meg a társadalmi nyilvánosság számára, hogy ki miért van itt. From the labyrinth beyond time and space seeks his way out to a clearing. A köznevelési reformmal és az iskolák államosításával tulajdonképpen megtörtént a közoktatási intézményeknek az autonómiájának a teljes elvétele, megcsonkítása. És ez azért nagyon rossz, mert a problémák mindig helyben keletkeznek, és a helyben keletkező problémákra gyors, hatékony, adekvát választ csak helyben lehet csinálni. Minden felsőoktatási intézménynek joga van autonóm programokhoz. Az oktatás az egyik legfontosabb módja annak, hogy valaki szegény sorból úgymond felemelkedhessen. Hogy pártpolitikától független kommunikáció legyen oktatási, nevelési ügyekben, kérdésekben. A hatalmi szándékok áldozatává már nagyon sokszor vált az oktatás, a nevelés ügye. Jó lenne, hogyha ennek sikerülne véget vetni. Kicsi csipetnyi idealizmus is van benne, de azt hiszem, hogy ennélkül nem megy. Tehát egy nagyon nagyfokú tolerancia, egymásra figyelés, egymás meghallgatása kellene a különböző nézeteket, sőt különböző világnézetet vallók között is. De hogy a szabad tudás és szabad munkaerő áramlás. Tehát, hogy ezt garantálni kell ahhoz, hogy aztán bárki akarjon vagy ne akarjon itt maradni ahhoz. Tehát, hogy meg kell teremteni azokat a feltételeket, amiért valaki ide jön, vagy itt lesz, vagy itt akar élni. Szabad tudás és szabad munkaerő áramlás. És szükség van a reformokra, mert szükségünk van egy olyan középfokú és felsőoktatásra, ami jövőképet ad a polgárnak és jövőképet ad az országának is. Ami stabil, ami kitörési lehetőséget jelenthet a válságból, hiszen erre vannak történelmi tapasztalataink, hogy a válságkezelés egyik legjobb módja az, hogy az oktatásból nem pénzt vonunk ki, hanem az oktatásba pénzt teszünk be, csak nagyon meggondoljuk, hogy hogyan és mire. És ugye ez a fejlődésünk záloga, és talán a leszakadásunk megelőzésének az egyik legfontosabb lehetősége. Ide tartozik? Okay. Gondolkodó és cselekvő emberekre van szükségünk. Ehhez az kell, hogy mindenki kimondja a véleményét, pártpolitikától mentesen, dialógusban. Így átbeszélésre kerülnek érdekeink, értékeink, jogaink. Üzenjünk kishercegnek a bolygóra, felelős a rózsájáért. Az oktatás közügy. Mindenkinek fűződik hozzá közvetett vagy közvetlen érdeke. Van róla gondolata, vannak ötletei, érvelei, és ez a sokszínűség biztosíthatja a széles egyetértés alapjait. A mindenkori politikai hatalom feladata, hogy ezeket demokratikus módon becsatornázza és megvalósítsa. Az összefogás bátorít és véd a politikai manipuláció ellen.
egymásra kell, hogy épüljenek. Akkor működik jól, ha kiegészítik egymást. A demokratikus párbeszéd keretében a szűk önérdekeken túllépve lehet működőképes megoldásokat találni. A közös kiállás, a szolidaritás, az egymástól tanulás, az együttgondolkodás, ez a demokrácia a gyakorlatban. Jó, akkor segítsünk a...